Hogyan hatnak a kristályok az állatokra? A lélek, az energia és a szeretet kapcsolata kedvenceinkkel. Aki valaha igazán szeretett egy állatot, tudja, ők nem csak állatok. Ők érző lelkek, akik mélyen kapcsolódnak hozzánk, szavak nélkül is. Van, aki azt mondja, hogy az állat a gazdája tükre, és ez igaz. Mert amikor mi boldogok vagyunk, ők is ragyognak. Amikor mi félünk, ők is nyugtalanok lesznek. De van valami, ami segít, hogy ez az energetikai kapcsolat harmóniába kerüljön, és ez nem más, mint a kristály. A kristályok nem puszta kövek, ők a föld szívdobbanásai. Őrzik az univerzum rendjét, és azt az ősi energiát, amivel minden élet rezgésben van. Ember, állat, növény, minden. Az állatok energiamezője. Az állatok aurája, vagyis az energiamezője sokkal tisztább és nyitottabb, mint az embereké. Mi emberek tele vagyunk gondolatokkal, aggodalmakkal, elvárásokkal. Az állatok viszont a jelenben élnek. Ezért ők az energiát nem elemzik, hanem azonnal érzik. Egy ló például reagál a lovas hangulatára. Egy kutya tudja, ha a gazdája beteg vagy ideges. Egy macska megérzi, ha egy szoba levegője feszültséggel teli. És pontosan ezért reagálnak ilyen jól a kristályokra is, mert a kristályok harmóniát sugároznak, és az állatok ezt felismerik. A kristályok és az állati tudat kapcsolata. Sok gazdi kérdezi, de miért hat a kristály az állatomra, hiszen nem tudja, mi az. Pontosan ezért hat, mert nem próbálja megérteni, csak elfogadja. A kristály nem mágikus varázstárgy, hanem rezgés. Ugyanaz a rezgés, amiből minden élet épül fel. Amikor egy állat egy kristály közelében van, a teste és az aurája elkezdi átvenni a kő stabil rezgés mintáját. Például egy rózsakvarc az önszeretet és a béke energiáját hordozza. Ha egy menhelyről mentett szorongó kutya mellett van, a kristály segíthet feloldani a félelmet, mintha a föld maga simogatná meg, biztonságban vagy. Ez a kapcsolat nem spirituális mese, hanem energetikai valóság, és az állatok ezt tisztán érzik. A gyógyító rezgések mechanizmusa. Képzeld el, hogy minden élőlény egy hangszeren játszik. Minden szívverés, minden lélegzet egy-egy hang. Amikor az állat stresszes, a hangszer hamisan szól, a kristály pedig újra hangolja. A hegyi kristály, vagyis a tiszta kvarc például olyan, mint egy energiatisztító hangvilla. Kiegyensúlyozza a környezetet, eltávolítja a zajt, a diszharmóniát. A fluorid a mentális feszültséget oldja, az ametiszt pedig lecsendesíti a félelmet. A kristály tehát nem gyógyít, hanem emlékeztet az eredeti harmóniára, és az állat, akinek nincs egója, nincsenek elvárásai, ezt sokkal gyorsabban megérti, mint mi emberek. Egy kis történet. Luna, a mentett kutya. Engedd meg, hogy elmeséljek egy történetet. Luna, egy kicsi mentett kutya, nagyon félt a hangos zajoktól. Amikor új otthonába került, a gazdája egy kis rózsakvarcot helyezett a fekhelye mellé, és esténként halk zenét játszott. Az első napokban Luna elkerülte a kristályt, de a harmadik napon odafeküdt mellé, és mélyen elaludt. Egy hét múlva a gazdája észrevette, hogy amikor dörög az ég, Luna már nem bújik el, hanem csak nyugodtan a párnájára fekszik. Nem a kő csinálta meg a csodát, hanem az, hogy az energia, amit a rózsakvarc hordoz, újra összekapcsolta Lunát a biztonság érzésével. És ez a valódi gyógyulás, az állat és gazda közös energiája. Soha ne felejtsd el, az állat a te rezgésedet tükrözi.
Ha te nyugodt vagy, ő is az lesz. Ha te stresszes vagy, ő átveszi. Ezért, amikor kristályokat használsz, mindig hangolódj rá előtte. Fogd meg a kristályt a kezedben, lélegezz mélyeket, és mondd magadban: szeretetet, békét és gyógyulást kérek a kedvencem számára. Ez a szándék tölti meg a kristályt a te energiáddal, és így válik valódi híddá köztetek. Hogyan próbáld ki otthon? Kezd kicsiben. Helyezz egy ametisztet vagy rózsakvarcot a kedvenced fekhelye közelébe. Figyeld, mit csinál. Ha odafekszik, az jó jel. Ha kerüli, tedd távolabb. Nincs jó vagy rossz reakció, csak jelzés. Egyes állatok szeretik, ha a kristályt a nyakörvükhöz erősíted, másoknak elég, ha a környezetükben van. Fontos, soha ne erőltesd rá. A gyógyító energia mindig szabadon áramlik, és az állat pontosan tudja, mikor van készen rá. A kristály mint kapcsolat a földdel. Gondolj bele, a kristályok a föld mélyén születnek, millió éveken át formálódnak, míg elnyerik alakjukat. Amikor egy állat kapcsolatba kerül velük, az nem csak gyógyító hatás, hanem visszatérés a természethez. Egy városi lakásban élő kutya is érzi ezt az ősi földenergiát, ami megnyugtatja, lelassítja a légzését, ellazítja az izmokat. A kristály tehát hidat képez az állat, az ember és a természet között, mintha a föld azt mondaná: mindannyian egyek vagyunk, lélegezz, pihenj, légy békében. Összegzés és záróüzenet. A kristályok az állatok számára nem luxus, hanem egy természetes emlékeztető arra, hogy minden energia szeretetből születik. Ha szeretettel közelítesz, a kristály segít, hogy ez az energia felerősödjön. Nem kell varázsszavakat mondani, elég egy pillanatnyi csend, egy simogatás, egy szándék. Az állatok nem ítélnek, nem várnak, ők egyszerűen szeretnek. És amikor a szeretethez egy tiszta rezgést, egy kristály energiáját adod hozzá, valami mélyen gyógyító történik. Köszönöm, hogy velem voltál ebben az első részben. A következő videóban megnézzük, mely kristályok biztonságosak, és melyek nem ajánlottak az állatok számára, és hogyan használd őket felelősen. Ha tetszett ez a videó, iratkozz fel, és oszd meg más állatbarátokkal is, mert minél több szeretet áramlik, annál több fény születik a világban. Találkozunk a következő részben.